A Bavaria 46-os Vision a charter cég flottájának az egyik égköve. Gyakorlatilag mi is rendkívül nagy várakozásokkal tekintettünk a próba elé. Az elmúlt 3 napban volt lehetőségünk gyakorlatilag kipróbálni azt, hogy a hajó miképpen reagál a különböző manőverekre. Első benyomásunk az alapvetően, és pont ettől vártuk a legtöbbet, az úgynevezett joystick kar, ami arra szolgálna, hogy gyakorlatilag a gázkar, illetve adott esetben a kormány használata nélkül is be tudjuk tenni bármilyen kikötőbe a hajót. Ezzel a karral egyetlen egy probléma volt, hogy az átadó személyzet nem tudta számunkra maradéktalanul elmagyarázni azt, hogy miképpen kell ezt működtetni. Erre nagyon-nagyon oda kell figyelni, és bárki ilyen hajót bérel előtte, próbálja ki ott a helyszínen, és nézze meg, hogy milyen szituációk alakulhatnak ki. Hát konkrétan mi annyira kellemetlen helyzetbe kerültünk, hogy gyakorlatilag valamilyen gombnak a megnyomásának a hatására blokkolódott mind a kormány, mind pedig a gázkar. Nos, ez rendkívül kellemetlen tud lenni kiálláskor, amikor jobbra-balra, illetve szemben is hajók vannak. A mi esetünkben a sajnálatos helyzet az volt, hogy a hajónak a hátsó hajtóművei, amivel elméletileg hasonlóan, mint az orsugárhoz, a hajónak a hátulját is be lehetne tolni partfalhoz. Ezek nem működtek, úgy látszik, hogy a charter cégnek nem volt elég a téli karbantartási időszak erre. Viszont ettől függetlenül, ha jó gombot nyomtunk, és ez nagyon fontos, akkor jobbra, illetve balra 45 fokba elnyomva ezt a joystick kart, akkor az orsugár hajtómű beindult, és valóban igényeinknek megfelelően reagált és mozgatta a hajót. De ez nem minden esetben így van. Nagyon jó funkció, de nagyon fontos átnézni azt, hogy pontosan milyen gombok mire valók. Van itt egy nagyon érdekes gomb, ez a középső, ennek gyakorlatilag az a neve, hogy kormány. Ha ezt a kormánygombot véletlenül megnyomjuk, és erre senki nem hívta fel a figyelmet, akkor teljes egészében blokkolódik a kormánylapát, és nem lehet tekerni a kormányt. A hajó műszerezettsége kiváló, gyakorlatilag a kormány mögül egy teljes értékű navigáció fogad bennünket. Ezen be tudunk állítani útirányokat, tudjuk ellenőrizni, hogy éppen merre haladunk, milyen szigetek vannak, sőt, nagyon részletes térképek, akár a bóják is megtalálhatók rajta. A hajónak a fedélzete és a komplett felszereltsége azért súrolja a luxus kategóriát. Egyébként a hajónál meg van csinálva egy úgynevezett aszimmetrikus fedélzet, tehát hogy a lépcső az nincs a hajótest közepén, hanem egy kicsit jobbra van tolva. Őrült nagy hely van, tehát itt lehet látni, hogy itt majdnem 1 méter van az asztal között. A pad pedig, ami nagyon érdekes szintén, átalakítható. Tehát, hogyha nagyobb társasággal vagyunk, akkor a pad az gyakorlatilag ágyá alakítható át, egy napozó ágyá. Ehhez egy rendkívül érdekes megoldást találtak a Bavaria mérnökei. Gombnyomásra lemegy az asztal. Esetleg gyerekeknek is jó a magassága. A fedélzeten a többi felszerelés a szokásos kötélzet nagyon jól van kialakítva, viszonylag egyszerű, gyakorlatilag az egész hajót 4 kötéllel lehet vitorlázni. Akár innen, akár a kormányállásból. Egyébként döbbenetesen nagy vitorlázata van, tehát gyenge szélben is kiválóan vitorlázható a hajó. Nincsen semmilyen speciális beállítás, amire külön oda kell figyelni. Az árbócon a szokásos Bavaria rendszer, hogy az átkapcsoló tekerentyű van, ami gyakorlatilag vitorla kihúzáskor az egyik irányba és behúzáskor a másik irányba kell állítani, hogy a végtelenített kötéllel a vitorlákat be lehessen húzni. Ahogy azt a vitorlás iskolában is leírtuk, ez a hajó főleg a nagyméretű vitorlázataiból fakadóan alkalmas arra, hogy akár csak az orrvitorla kihúzásával is egy egészen kultúrált menetsebességet el tudunk érni. Mi a 11 csomós szélben próbálkoztunk vele, csak az orrvitorla kihúzásával 3,5 csomós sebességet tudtunk nyerni, ami gyakorlatilag már egy kiváló vitorlázás. Ha ehhez hozzáhúztuk a fővitorlát, ami természetesen érdemes, hiszen hatalmas a vitorlafelület, amiben a szél bele tud kapni, akkor gyakorlatilag ilyen 6-7 csomós sebességet könnyedén el lehetett érni a hajóval. Ennek a hajónak érdekes módon egy ilyen L alakzatú konyhája van. Rendkívül praktikus, a sütő, a tűzhely kiválóan üzemel, gyakorlatilag vadonatúj volt, mint amikor átvettük. A hűtőszekrény az is nagyon érdekes, mert ez egy nagy hűtőszekrény, amit itt látunk, eltérően néhány Bavariától, mint 2 darab hűtőszekrény volt, és viszont a 2 része külön-külön nyitható. Azért praktikus ez, mert nem kell megküzdeni nagy szélben vitorlázás közben a dolgokért, és ha nagyon akarjuk, akkor ennek van még egy ajtaja előről, amivel az alsó részt el lehet érni. Itt van ugye a mosogató, rendkívül sok, nagyon praktikus tárolóhellyel, villanykapcsolók elérhetők, az egész szalont innen lehet vezérelni, és ez tényleg jól pakolható. Szépen mindenki van rögzítve. Az a jó egy hajóban, én azt szeretem, amikor mindennek megvan a maga helye. Tehát amikor 3 méteres hullámban
nem kell azon agyalni, hogyan vegyünk ki egy csészét. A szalon oldalán találjuk azokat a klasszikus műszereket, amiket én azt gondolom, hogy az irodánk falán is el tudnánk képzelni. Az egyik, ami az legfelső, az órát mutatja, alatta a légnyomásváltozás, legalul pedig természetesen a hőmérsékletet tudjuk ellenőrizni, és a páratartalmat. Szeretjük, a minél magasabb értékeket mutat, akkor azt jelenti, hogy jó idő van. Átmegyünk a szalonnak a túloldalára, gyakorlatilag itt láthatóak azok a műszerek, nevezzük kapcsolótáblának, amelyeken keresztül tudjuk szabályozni a különböző elektromos fogyasztóknak a működését, tudjuk bekapcsolni a világításokat, a navigációt, vagy adott esetben a hűtőgépet is innen tudjuk szabályozni. Ami a Bavaria 46-os Vision hajónál számunkra egy újdonság volt összevetve a korábbi eszközökkel, amiket használtunk, hogy kívülről, ugye nyilván ez egy frissebb tervezésű hajó, a dizájnja az más, mint amiket eddig megszoktunk, kívülről nézve a kontúrja kissé jachszerű. Na most ebből a kialakításából fakadóan bent a társalgóban mi azt érzékeljük, hogy sokkal nagyobbak az ablakok, mint ez megszokott más egyéb hajókon. Ennek hatására nagyon világos a hajó, besüt a nap, körbe tud sütni a nap, sok szellőző ablakkal is rendelkezik. Nagyon praktikussá teszi a hajót. Még egy fontos dolog, gyakorlatilag nagyobb, kevésbé ideális körülmények között történő vitorlázás esetén, ha például le kell jönni bármiért a fedélzetről, és ilyen bizony előfordul, akkor itt van egy nagyon komoly rúd, amiben meg lehet kapaszkodni. Még egy fontos dolog, ami látszódik is, jó magam, majdnem 190 cm vagyok, de a hajónak a belmagassága olyan, hogy számomra is abszolút könnyű közlekedést tesz lehetővé, nem verem be a fejemet, és ez elmondható a hálókabinokra is, illetve a konyhában történő közlekedésre is. Igazából a legnagyobb döbbenet, ami minket ért ezzel a hajóval kapcsolatban, hogy vitorláson talán először tényleg megtapasztaltuk ezt a jacht élményt. Hát az orrkabin, lehet látni, hogy gyakorlatilag én nem vagyok 190 cm magas, de az ágyon mögöttem még van fél méter. Az orrkabin az egy ilyen 6 négyzetméter körüli privát fürdőszobával, egy királyméretű ággyal, mögötte könyvespolccal, tárolóval, rengeteg helye a szekrényekben. Úgyhogy igazából két főnek ez a kabin, ez olyan kényelmet nyújt, mint egy szállodai szoba. Mint a Bavaria hajóknak általában, ennek a hajónak is van egy csodálatos fűtőplatformja, ami nagyon kényelmesen és gyorsan kihajtható. Ennek az alapterülete nagyjából 2 négyzetméteres. Érdekessége, hogy a létra gyakorlatilag ebből húzható ki, tehát a fürdő létrát gyakorlatilag innen lehet gyönyörűen a vízbe engedni és lehet használni. Kedvenc fürdőplatformunknak a felhúzása is egy egyszerű mozdulattal történik, megragadjuk a kötélzetet, gyakorlatilag a lépcső is automatikusan becsukódik, az első kattanásig behúzzuk, ezt követően pedig kiakasztjuk a padot, a padrak ráállításával gyakorlatilag megszüntettük a fürdőplatformot, hajózásra kész állapotba hoztuk a Bavariát.